Sziasztok, Riárdo vagyok a Rigotech-től. Most megmutatom nektek, hogy hogyan kell a Jeep Cherokee-nak a vezérlőjét bench módba bekötni. Természetesen az express kábelünket használom. Ez a vezérlő postán érkezett, most kaptam meg, holnapi nap megy vissza, holnap után indul az autó. Az ország másik végéből nem jöttek el, hanem kihasználták azt a lehetőséget, hogy postán keresztül és még olcsóbban is megkaphatják a Premium Pro beállítást az autóhoz. Az express kábelt beállítottam ehhez az EDC17C79 vezérlőhöz. Itt gyakorlatilag a Cash 3-at használom most jelen pillanatban, ez is be van állítva, és már össze is kapcsolódtak, és most csinálunk egy teljes biztonsági mentést. Nem fogom végigvárni a folyamatot, de mindjárt meglátjátok, hogy az adat folyam elindul. A biztonsági mentés, mint már biztos tudjátok, két dolog miatt kell. Az egyik az, hogy eltesszük jó helyre, hogy akár még 20 év múlva is majd elő tudom szedni, illetve az ügyfélnek, vagy a tulajdonosnak mindig kérésre kiadom. Hogyha kell, a másik pedig az, hogy az egyedi beállítás ezen alapul, tehát nem egy idegen autónak az idegen programja beállítása fog visszakerülni, hanem az autó saját beállítását kapja vissza, azokkal a kis finomításokkal, amivel a tulaj célját elérjük, jelen esetben a jobb pedálreakciót, nagyobb erőt, nyomatékot ezen a Jeepen. Úgyhogy most biztonsági mentés, módosítás, írás és visszapostázás lesz a sorsa ennek a jó kis Bosch EDC17C79 vezérlőnek. Itt az Expressen az A betűt azért látjátok a vezérlő végénél, mert ez a vezérlő egység kétféle bekötéssel is beköthető, és hogyha nem működne az A jelűvel, akkor majd fog a B jelűvel, tehát nem kell kézzel bevezetékelni, hanem egy gombnyomással át lehet kattintani, és az Express mind a kétfajta bekötését tudja a vezérlőnek. Sziasztok!